Kovács László. A szórakozott homár. Naplementekor legszebb az óceán, amikor minden elcsendesedik már, akkor kezdődik a buli ám. A főnök egy szórakozott homár. A tízlábú tengeri rák, szivacsok, kagylók, csigák, mindannyian élvezettel hallgatják, mert gyönyörű hangja van, és a bulit is ő nyitja egy dallal. Rálépek az első hullámra, nem gondolok a cápákra. Tartják súlyomat a hullámok. Én meg az óceánon átsétálok. Az ámuló hajós kapitányok mindannyian tisztelegnek. Utamon elkísérnek a delfinek. Mindenkit felvidít a vibráló pára. A vonzásoknak már nincs határa. Ha kell, a víz alatt is úsznak, nem kérnek szappant a halak. Homár barátunk is, ha elfárad, alámerül egy pillanatra, majd új ötletekkel tér vissza. De azt már mindenki tudja, hogy ő egy ábrándos lélek, aki álmokat ringat az óceán kékjében. És még csak annyit. A homár valódi neve. Szevasz, fiam! Narrátor Kovács Antal.